Vannak, akik számára a szabadság nem magától értetődő. Bűncselekmény, áldozat, igazságszolgáltatás, statisztikák. E szavak mögött emberi életek állnak. Ismerjük fel, hogy valós jelenségről van szó. Modernkori rabszolgasors bármelyikünkkel megtörténhet, de van remény és van segítség. Webináriumunk 7. részében dr. Vinc Szandra, az Országos Kriminológiai Intézet tudományos főmunkatársa, és Zámbori Soma színművész beszélgetnek. Gyertek, hallgassuk őket együtt! Szia Szandra! Segíts nekem és a nézőknek megérteni kérlek, hogy az Országos Kriminológiai Intézettel ti hogy vesztek részt az emberkereskedelem elleni harcban? Mit csináltok pontosan? Az Országos Kriminológiai Intézet, ez a legfőbb ügyészségnek a kutatóintézete. Mi kutatásokat végzünk, és a kutatási eredményeinket főleg az ügyészek munkájának segítésére végezzük, de hát minden jogalkalmazó számára elérhetőek a kutatási eredményeink. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a kutatási eredményeinket a társadalom is megismerje, és hogy beszéljünk azokról a kutatásokról és azokról az eredményekről, amiket mi folytatunk az intézetben. Nagyon sok témával foglalkozunk, ennek egyike az emberkereskedelem, és ez a belügyminisztériumban működő nemzeti koordinációs mechanizmusban is részt vesz az intézet, és ott én vagyok kijelölt tag, és ennek a munkában, ebben a munkában ott is számítan. Kutatóként, szociológus. Az Országos Kriminológiai Intézetnek a képviselőjeként veszek részt, és nagyon jól együtt tudunk működni ott a koordinációs mechanizmus tagjaival, és hát ők is számítanak és várják a kutatási eredményeinket. Aha. És konkrétan mit kutatsz? Tehát hogy telik egy ilyen kutatási napod? Hát minden évben több témával is foglalkozom, nem csak az emberkereskedelemmel foglalkozom, de a fő témám most az emberkereskedelem. Jelen pillanatban nem folytatok aktivizsgálatot, de a Lehetőség Családoknak 2005 alapítványnál voltam. Emberkereskedelem áldozataival készítettünk interjút, az interjúból készítek egy összegző tanulmányt. Nemzetközi szakirodalmat olvasom, szemléletformáló tréningeken tartok előadást, És hol érzékenyedtél a témára, és mikor? Még az érdekelne. Szóval, hogy volt-e valami konkrét pillanat, alkalom, emlékezetes, ami így bevésődött neked? Vagy csak úgy egyszer csak úgy megláttad, hogy ez egy olyan sarkalatos, nehéz helyzet, szitu, amit kutatni kéne, ez egy holt terület, vagy ez érdekelne, hogy te hogy vagy érzékenyedve, és mikortól a témára? Nagyon régre visszanyúló történet, még amikor az egyetemet elkezdtem 1996-ban. Nem mondjuk ki? Igen? Nem mondjuk ki. Szociális munka gyakorlaton mentünk el a Rákóczi térre egy hétköznap este 8 órakor. Budapesten az utcán álló prostituáltaknak óvszert osztogatni és beszélgetni velük, és nyilván ez egy olyan meghatározó élmény volt, ami mindig ott volt bennem. De ezt követően lediplomáztam, és elkezdtem dolgozni az intézetben kutatóként. Nekem a doktori disszertációmnak a témája az illegális migráció volt, és az embercsempészés, és hát a kapcsolódási pontok már akkor azért kirajzolódtak, már az emberkereskedelem és az embercsempészés között, és utána hát belekeveredtem az emberkereskedelem témájának a kutatásába is. Értem. És tudsz-e átütő eredményeket, vagy tényleg olyan jogalkotásokat Európai Uniós szinten, vagy világszinten felhozni, ami ugye a nézőket is érdekli, hogy ne csak a száraz adatokról beszéljünk, tehát amit megért még egy ilyen halandó is, mint én. Mitől vagyunk jobb helyzetben, mint 10 évvel ezelőtt például? 2020-ban ünnepeltük meg a Palermói Egyezménynek a 20. évfordulóját, amely 2000-ben született, és az már így a zászlajára tűzte az emberkereskedelem, a nők és gyermekek kereskedelme elleni harcot. Az elmúlt 20 év
durván most már 21 év, az végül is ennek a jegyében telt, ennek a jegyében is telt. Világszinten nagyon sokat foglalkoznak ezzel a témával most már. 2011-ben, hogyha 10 évvel ezelőttre tekintünk vissza, akkor megszületett egy nagyon fontos Európai Uniós irányelv, amely szintén meghatározta az Európai Unió emberkereskedelemmel kapcsolatos álláspontját, és ezzel kapcsolatban 2 évente ennek a jelentésnek a vizsgálata az Európai Bizottság által elkészül. A legutolsó a tavalyi évben látott napvilágot, amelyben a 2017-18-as statisztikai adatokat olvashatjuk. Ebben már, tehát ami a tavalyi évben jött ki, már látható egy javulás, de hát még mindig nem mondhatjuk, hogy nagyon rózsás a helyzet. Nyilvánvalóan itt még az is kellett ehhez, hogy kicsit jobb legyen a helyzet 2021-ben, hogy a 2020-as évben azért itt komoly magyar jogalkotási lépések születtek, megszületett egy emberkereskedelmi stratégia, egy 4 éves emberkereskedelmi stratégia, és egy nagyon fontos jogszabályváltozás tavaly július 1-től életbe lépett. És oda már, ez egy nagyon nagy eredmény, de odáig már eljutottunk mi társadalmi szinten, hogy látjuk mi emberek, hogy a tényállás azért és a jog az nem teljesen fedi egymást, hogy nem ugyanaz? Vagy azért még gyerekcipőben járunk? Hát még sok dolgunk van, én azt gondolom. Milyen dolgaink vannak? Azt gondolom, a civileknek is nagyon sok dolga van ezen a területen, hogy a társadalmi tudatosságot növelje. Nyilván a jogalkotónak a szándéka a tavaly július 1-ével végül is hatályba lépett és megfogalmazódott azzal, hogy ő megemelte a büntetési tételkeretet, ezzel ő már kifejezte azt, hogy ő mit gondol erről a bűncselekményről. Én személy szerint azt gondolom, hogy az emberkereskedelem jelensége az nem egyenlő az emberkereskedelem tényállásával, az sokkal szélesebb. Erről érdemes beszélnünk. Nagyon fontos azt is hangsúlyozni, hogy az emberkereskedelem az már nem csak az az emberpiac, amit mondjuk az ókorban láttunk, vagy a rabszolgakereskedő. Tehát, hogy megnézzük a fogát, megnézzük a fogát meg a haját, és akkor jó lesz. Tehát ez az emberpiactól már egy kicsit elrugaszkodott azért ez a kifejezés. Nagyon sok mindent magában foglal már, nagyon komplex jelenséget próbál ezzel a kifejezéssel lefedni, és én azt gondolom, hogy sokan mégis még ezt az emberpiacot értik ez alatt. Szerencsésebb lenne a kizsákmányolás. Akkor, hogy értsük, szerencsésebb lenne a kizsákmányolás kifejezés alkalmazása. Az emberkereskedelem nem csak a szexuális kizsákmányolás, hanem a munkacélú és az úgynevezett egyéb célú kizsákmányolást is magában foglalja. Ez az egyéb célú, ez az, amiről nagyon keveset szoktunk beszélni, ez a kényszerházasságok, a bűncselekményre kényszerítés, vagy a szervkereskedelem, amiről azért... Vagy a gazdasági kihasználása, vagy csicskáztatás, ilyesmi, erre gondolsz? Igen, az a munkacélú kizsákmányolás körébe tartozik, ez a kényszermunka, vagy a házi szolgaság, ami kifejezést én inkább preferálok. Magyarországon van-e különbség a térségek között? Azért, tehát jellemzően ezekben a megyékben, vagy ilyen településekben, ilyen lélekszám, vagy inkább gyerekotthonok közelében ezügyben készítettetek bármiféle statisztikát? Azért kérdezem, mert hogy itt a beszélgetésben, vagy hogyha majd a nézők nézik ezt a beszélgetést, hogy mennyire, én úgy szeretném hozni ezt a beszélgetést, hogy ne statisztikai adatok legyünk. Tehát, hogy mennyire látunk a statisztikai adatok mögé. Te mennyire látod azt, hogy abban a településben, azon a tájegységen, abban a városban mi a helyzet? Erre röviden is, meg hosszabban is lehet válaszolni, úgyhogy megpróbálom úgy, hogy ne aludjon el mindenki közben. Nagyon fontos hangsúlyozni, hogy ez a jelenség, ez nagyon rejtve marad a hatóságok szeme elől. Vagy miért? Sok esetben rejtve marad. Emiatt kevés statisztikai adatunk van. De mégis tudjuk, hogy van ez a jelenség. Ez a jelenség létezik, ez itt van körülöttünk. Mind a szexuális, mind a munkacélú. Az egyébről aztán végképp kevés információnk van. Én azt gondolom, hogy amely információk rendelkezésre állnak, azok alapján meghatározhatók azok az áldozati körök, akik érintettjei lehetnek ezeknek a
bűncselekményeknek. A szexuális célú kizsákmányolásra mindig hangsúlyozunk, hogy az jellemzően fiatal lányok és nők sérelmére valósul meg. Ezek a fiatal lányok, nők érzelmileg depriváltabbak, alacsonyabb intellektussal rendelkeznek, nyitottabbak egy szép szóra. Igen, valóban sokszor ők gyermekotthonban élő lányok, de fiatal anyák is lehetnek sokszor. Tehát olyan fiatalok, akiknek nincsen olyan bizalmi légkör, vagy egy olyan családi háttér körülöttük, amelyik megóvna attól, hogy egy rossz kapcsolatban rosszkor igent mondjanak. A munkacélú kizsákmányolás esetén inkább a férfiaknak a sértetté válását látjuk, és az, hogy nagyon gyakran előfordul az is, hogy ők már idősebb korban vannak, tehát idősebb korban válnak áldozattá, ők többnyire hajléktalanok, alkoholproblémákkal küzdő, sok esetben testi fogyatékossággal is rendelkező emberek, akiket ki tudtak küldeni, koldulni az utcára. Sok esetben őket hajléktalan szállókon toborozzák, tehát ez egy teljesen másfajta jelenség, mint amiről mindig beszélünk a szexuális kizsákmányolás, tehát egy másfajta áldozati körről beszélünk. Amit mindig hangsúlyozunk, hogy a keleti megyékből a keleti megyék inkább a kibocsátó megyéi ezeknek a... Vajon miért? Hát, ha megnézzük a KSH-nak a statisztikai évkönyvét, akkor látjuk, hogy ahol nagyon magas a munkanélküliség, ahol a gazdasági aktivitás alacsony, ahol alacsony az iskolai végzettség, ahol kevés lehetőség van arra, hogy megéljél, ott az emberek el fognak menni más lehetőségeket keresni. Igen, és könnyebb rávenni arra, hogy egy kecsegtető ígérettel, hogy menjen vele, és majd ő segít neki talpra állni, vagy elkezdeni az életét. És könnyebb az áldozathibáztatás is. Hiszen akár fogta és önszámtából. Tehát, hogy mit mond a jog, mit mond a büntetés, hogy hiszen önszámtából tette, csinálta, vagy nem, vagy bekábítottan, elkábítottan, elraboltan. Tehát igen, az áldozathibáztatásra szeretnék rátérni. Igen, ez egy általános probléma szerintem ezzel a jelenséggel kapcsolatban. Nagyon sokszor előfordul, hogy egy ilyen szerelmi kapcsolatban ezt az úgynevezett loverboy módszerrel élnek az elkövetők, amikor magukba szerettetik a sértettet, elhitetve velük, hogy ez egy párkapcsolat, hogy ők együtt élnek, hogy közös jövőt terveznek, és a közös jövőért kell neki az utcára esetleg kiállni, vagy olyan fotókat készíteni magáról, amit hát később lehet, hogy megbán. Igen, nagyon sokszor ők először igent mondanak. Elhiszik ennek a megtévesztésnek a hatására, hogy ők szeretve vannak, hogy ők fontosak, hogy ők egy párkapcsolatban élnek, és valóban lehet azt mondani, hogy ő önszántából kezdte ezt a tevékenységet csak a szerelmért. De hát azért ez egy idő után át szokott fordulni. Azért nagyon sokszor előfordul verbális és fizikai agresszió, bántalmazás. Nagyon sokszor előfordul az, hogy valaki ki akar már lépni ezekből a helyzetekből. Ki akar lépni egy ilyen párkapcsolatban, nem akarja már tovább folytatni a prostitúciós tevékenységét, és már abba találja magát, hogy kényszerítve van. Megverik amiatt, hogy ő ki akar lépni. Tehát van egy pont, amikor már ezt el kell engednie mindenkinek, hogy ő az első lépést önként tette meg. Nagyon fontosnak tartom, hogy erről sokat beszéljünk társadalmi szinten is, és a jogalkalmazók részére is. 2013. július 1-től lépett hatályba az az emberkereskedelmi tényállás, amelyik beemelte ezt a kizsákmányolási célzatot és a kiszolgáltatott helyzetet, és a kiszolgáltatott helyzetben tartást. Ez nagyon nehéz volt a jogalkalmazóknak, és magukévá tenni ezt a fajta szemléletet, hogy a sértett egyszer igent mondott, de utána már nem volt neki olyan választási lehetősége, hogy ebből kilépjen. Ezen azért sokat dolgozunk, hogy megfordítsuk a jogalkalmazók szemszögéből is ezt, hogy a kezdeti beleegyezés az utána már nem számít, hogyha utána már csak kényszer hatására folytatja ezt a tevékenységet. De a 2020. július 1-től egy módosított tényállás lépett hatályba, ahonnan már ez kikerült.
Tehát ez már Ez nem nagyon fontos tartalom. lépés. Ez egy nagyon fontos lépés. Az is nagyon fontos lépés, hogy megemelkedett a büntetési tételkeret, amivel már jelezzük. Években, hónapokban? Években. És, Vagy fegyház is lehet, vagy... Hát igen, akár életfogyt is lehet. Életfogyt is. Hogyha minden úgy összejön. De én azt gondolom, hogy ez már egy olyan üzenet a társadalom felé is, hogy nem toleráljuk ezt a bűncselekményt, ilyet nem lehet megcsinálni a másikkal, nem kényszeríthet. Ez paradigmaváltás kell. Ez egy nagyon fontos paradigmaváltás. Igen. De mindannyiunk részéről, és hát a jogalkalmazók részéről is majd. És most csak tényleg így annyira, hogy így utána olvasgattam a témának, meg én érzékenyítve vagyok a témával kapcsolatban. Két nagyon fontos dolog engem érdekelne. A városi legendákkal kapcsolatos ügy, amely tényleg így van, vagy nem így van, hogy lányok dubajozni járnak, mert az egy jó ösztöndíj kiegészítés. Erről van-e esetleg valami kutatásotok, illetve a tényleges, akár itt mondjuk belvárosban, szuterénben fogva tartott, úgy munkára kényszerített. Tehát, hogy most beszéltünk vidékről, falvakról, hitelfölvétel, aztán elzálogosodás és elszegényedés, és hajléktalan vagy hajléktalan szállóról beszélni, de hogy tudod, mindig, tehát az ember gondolkozik, és mondjuk hallgatja ezt a beszélgetést, és azt mondja, hogy velem ez úgysem történhet meg. Hiszen normálisan nevelem a gyerekeimet, igyekszem elég jó apa lenni, nem tudom, talán nem. De hol van az a pont szerinted, ahol a társadalomba át lehet vinni azt, hogy ez veled is megtörténhet? Ez bármelyikünkkel bármikor megtörténhet. Mert nagyon könnyen kerülhetünk olyan helyzetben, hogy kiszolgáltatottak leszünk, és egy csábító ígéretre igent mondunk. Ez férfiként is előfordult, mint ahogy említettem, és nőként is. És nagyjából még korhoz sem lehet kötni, így mondanám. Sok kérdést tettél föl, és én próbálok úgy válaszolni, hogy mégis egységes legyen a válasz. A prostituáltak között is létezik egy hierarchia. Az utcai prostituált az nyilván nem a csúcson van. Léteznek ez az úgynevezett bordélyházas prostituáltak, amely bordélyház ugye Magyarországon nincsen, ez egy... Nem lehet, de mégis tudjuk, hogy van. Igen, de van. Előfordul. Nem lehet, de van. Igen, előfordul. És ugye az internetre is nagyon áthelyeződött most már a vidékilányok.hu, meg a rosszányok.hu és egyéb ilyen fantázia nevekkel működő ilyen internetes felületeken lehet... Egyfajta társkereső portál. Nem, ez kifejezetten és bármit lehet kérni, mint egy étlapon, tehát tényleg bármit lehet kérni, amire igény van, és nagyon sokszor ott van egy telefonszám, és akkor azon keresztül veszik fel a kapcsolatot a kuncsaftok a kiszemelt prostituáltal. És hát létezik az a luxus prostituált, akit te is említettél, ez a dubajozós, de arról nekünk tudományosan nincsen információnk ezekkel kapcsolatban. A városi legendákat én is hallottam, de nem kutattam, nem foglalkoztam ezzel a témával, nem tudok erről úgy beszélni, de nagyon szívesen beszélnék azokkal, akik ezt csinálták, hogy készüljön velük interjú, de hogy megtudjuk a részleteket. De hogy a határőrök vajon képezve vannak arra, hogy teszem azt, már többször látják, hogy azzal a járattal érkezik egyedül, egy kis bőröndel, és nyilván nem tudom, manikűrösnek megy ki. Tehát, hogy vannak már erre a rendőrséget, vagy a határőrséget is érzékenyítő foglalkozások, vagy nem tudom, felismerési programok, képzések, hogy vegyék ezt észre, hogy lássanak át a szitán. Nagyon sok képzésük van, igen, a konzuli szolgálatnak is, tehát a külföldön kerül bajba esetleg egy magyar állampolgár, akkor ők is felismerhetik ezeket a jeleket, mert itt az áldozatazonosításról beszélek én most, tehát hogy az emberkereskedelem hogy detektáljuk őket, persze. áldozatának az azonosítására. Nagyon sok képzés folyik a rendőrségen belül is, a jelek felismerése véget, de képzeznek, vagy hát zajlanak képzések az egészségügyi szolgáltatók számára is, tehát az orvosok és védőnők számára is, hogy vegyék észre a jeleket.
Tehát ugye nagyon sok esetben, aki külföldön végez esetleg prostitúciós tevékenységet, mondjuk például Zürichbe jár ki 3 hetente, vagy 2 hetente, és 2 hetet itthon van, akkor nyilván a gyereket nem tudja vinni, és azért ez, hát ott most azért a környezetben azért feltűnik, hogy időnként anyuka eltűnik, de a gyerek ott marad a nagymamánál. Szóval ezeknek a jeleknek a felismerésére van képzés, igen. Erre azért fordítanak nagyon sok figyelmet. És eredmények is? Elkapások, vagy még csak a képzési fázisban tartunk? Én azt gondolom, hogy voltak már eredményes ügyek, igen, amik ebből indultak, de amit biztosan tudok, az egy holland ügyésznek az előadásában hallottuk, ahol a holland gyakorlat már az, amit te mondasz, hogy ők már észrevették, hogy az Eindhoveni járaton mindig utazik, vagy hát időnként utazik egy hölgy, és őt mindig nagyon hasonló személyek várják, hanem ugyanazok, és akkor egész egyszerűen ebből sikerült felgöngyölíteni, és egy nagyon komoly ítélettel záródó ügyet lezárni. Igen. Ha most már ide jöttünk a nemzeti modellekhez, hogy mi hogy helyezkedünk el ezen a térképen, ezen a nemzeti modell térképen, ami az emberkereskedelemmel kapcsolatos, mennyire vagyunk megtűrőek, vagy elnézőek, szemezgetőek, ignoráljuk a dolgot társadalmi szinten, de jogalkotó szinten még nem. Ez még így érdekelne, hogy, mert ugye mit hallunk, hogy hallottam én már olyat, hogy valaki 18 éves korában azt kérte az édesapjától, hogy apa, menjünk el Amsterdamba, és ott mindent lehet. Nyilván ennek a családnak is megvan akkor már a maga belsője, hogy ezt kéri egyáltalán a gyerek az apjától. De ezt értékeljük, hogy kéri a szüleitől, és nem egyedül megy el, vagy... Igen, tehát hogy pozitív, persze, ez egy legalább kérte az apját, de hogy, na szóval, tehát hol vagyunk ezen? Szerinted hol ítéled meg magunkat így ezen a térképen? Az első és legfontosabb dolog, hogy az emberkereskedelem, vagy a szexuális kizsákmányolás sokkal több, mint maga a prostitúció, és egészen másfajta eszközrendszerrel kezeljük az emberkereskedelmet is, annak komplexitásának megfelelően, és a prostitúciót is. A prostitúcióval kapcsolatban ugye, hát mindenkinek van egy fajta elképzelése. Ugye ez egy jó szaftos téma, ezt szeretünk erről beszélni, ez izgalmas, ez olyan sötét, ez olyan krimis, és mindenki gondol erről valamit. Ugye nagyon sokszor hangzik ez, hogy ez a legősibb szakma, és ezt nem lehet végülis megállítani, ezt nem lehet megfékezni. Mégis ugye a nemzetközi trend az, hogy van, aki azt mondja, hogy ezt nem toleráljuk, ezt nem fogadjuk el, ezt nem engedjük. Van, aki azt mondja, hogy bizonyos keretek között engedjük, mert hát ez a legősibb szakma, tehát muszáj ezt akkor hagyni, csak akkor tereljük egy olyan mederbe, amiben ez kontrollálható, ahol mondjuk a jövedelem az mondjuk nem a szürke zónában van, vagy a fekete gazdaságban, hanem az egy világos munkavállalás. Akkor a svéd azt mondja, hogy az áldozati oldal nagyon fontos, igen. Tehát, hogy ő ezt megtámogatja. A svéd modell egy nagyon jó modell. A svéd modell megtámogatja egy komoly szociálpolitikai háttérrel, ahol az áldozatközpontúság mellett, tehát a prostituált áldozatisága mellett a klienset bünteti. Tehát aki igénybe veszi a szolgáltatást, őt büntetjük. Vagy őt, csak őt. Őt büntetjük. De van mellette egy olyan védőháló annak, aki ebből ki akar lépni, ami hát előremutató is. És ugye van még a teljesen tiltó. A teljesen tiltó, ilyet nem lehet csinálni. Ilyet nem lehet. De az, hogy a prostitúcióhoz hogyan viszonyulunk, vagy az, hogy nálunk vannak-e türelmi zónák, vagy az, hogy mi mit engedünk, vagy mit nem, vagy mit szabályozunk, mit nem, azért az nem egyenlő az emberkereskedelemnek Hát átfedés van. Van találkozási pont, igen, de nem lehet egyenlőségjelet tenni a kettő Mit tud tenni az illető? Először csak beszéljünk arról, aki az ember magán kevésbé ismeri föl, de lehet, hogy van olyan ismerőse, vagy látott valaki, valakit, aki talán veszélyben van. Ha valakinek van ilyen ismerőse, hozzátartozója, akiről látja, vagy csak sejteni véli, hogy ő érintett a témában, akár emberkereskedelemben, akár prostitúcióban, vagy csak gyanúja van, ő hova fordulhat? Vagy ismer valaki embert, aki
aki nem tudom, látja róla, hogy lehet, hogy egy rossz hitel ügybe ment bele, vagy belevonták egy olyan adóssági vagy adóstársi szituációba, helyzetbe. Szóval mi a segélyvonal, mi a lehetőség, ahol a segítséget lehet kérni? Ja, hogyha látunk egy ilyet, hogy valaki a környezetünkben ilyen helyzetbe került, hogy megismerkedett esetleg egy új férfival, tehát egy új kapcsolat alakult ki, igen, aki esetleg olyan dolgokra kényszeríti, amiben ő nem komfort, de beszél esetleg róla nekünk, vagy másfajta ruhákba jár, vagy elkezdett több pénze lenni, akkor éljünk a gyanúval, hogy itt valami történt. Azon túl, hogy őt megkérdezzük, hogy mi történt, akkor érdemes esetleg, hogyha úgy látjuk, hogy bűncselekmény gyanúja merülhet föl, akkor a rendőrség részére jelezni, és mindenképpen bejelenteni azt, hogy itt úgy érezzük, hogy probléma van. Viszont az áldozat részéről, tehát az áldozatnak, aki esetleg ebben a szituációban van lehetősége segítséget kérnie, az okitot fölhívja, akkor ő neki tudnak lehetőséget biztosítani védett szállásra. Tehát ő neki rögtön tudnak egy utat mutatni, hogy hova tud elmenni, hogyha nagyon nagy bajban van, és neki azonnali segítségre van szüksége. Nagyon fontos tudni azt, hogy vannak olyan civilek, akik tudnak segíteni, például a Névtelen Utak Alapítvány, akik tud nekik egy lehetőséget biztosítani arra, hogy új életet kezdjen. És mit tudnak még a civilek segíteni, a civil szervezetek szerinted? Hol van kötfolt? Én nagyon fontosnak tartanám a szexedukációt, tehát hogy a szexuális felvilágosítás mellett arról beszélni a gyerekeknek, azt hangsúlyozni, hogy mi az, ami belefér a testemmel, és mi az, ami nem. Mi az, ami még elfogadható, mi az, ami nem. Én azt gondolom, hogy ezen nagyon sok dolog van, amit még tanulnunk kell, és tanítani kell a gyerekeknek, hogy mi az, amit még oké, és mi az, ami nem. És ez nem csak a szexuális kizsákmányolással kapcsolatban, hanem egyéb más szexualitással kapcsolatban. Ez lett volna a másik kérdésem, hogy szülőként mi a dolgunk, mert hogy egy olyan családban, ahol a gyerek mellett szülő van, az már egy nagy áldás, de hogy lehet, hogy valahol nincsenek ilyen családok, tehát hogy pontosan nevelőintézetekben nevelkednek a gyerekek. Szóval ezt a fajta edukációs átképzést, ezt el tudod képzelni mondjuk pedagógusi érzékenyítő program keretén belül? Abszolút fontosnak tartanám. Erre van osztályfőnöki órákon? Erre kellene időt szentelnünk, mert azt gondolom, hogy egyre az agresszivitás az most már a szexualitásban is teret nyert, és ez most már az internettel mindenki számára a zsebében lévő telefonon is elérhető. Ugye ezt meg kell tanítani a gyerekeknek, hogy ez nem a szeretet, nem a szerelem, ez nem a jó testiség, amit ott látnak. Igen. Hogyha ezt nem tanítjuk meg a gyerekeknek, hogyha ő elfogadja, hogy ez így lehet, és ez oké, akkor ő is engedni fogja magával, hogy az történjen, amit esetleg ő nem tart komfortnak, ő nem érzi ebben jól magát, tehát ez úgy tűnik, hogy így oké, és elfogadja. Szerintem ebben nagyon sokat kellene még a társadalmi tudatosságot növelni. Hát nagyon, igen. Mert ezzel lehet, hogy néhány dolgot meg tudnánk előzni. És vagy időben ráébredne mindenki, hogy ez már nem fér bele, ez a nem oké már, és itt már segítséget kell kérnem. Tehát elfogadni azt, hogy itt én már egy áldozati pozícióban vagyok, és áldozatként nekem jár, és kaphatok is segítséget. Csak hát ez nagyon nehéz. Szóval az a fajta analizáció, önanalizáció egy szituációban, hogy na ez már az. Tehát hol van az a pont? Ha csak nézzünk egy egyszerű dolgot, megfázás. Ez csak egy könnyű megfázás, vagy hát ez már vírusos torokgyulladás, vagy nehogy Isten valami pandémiával járó cucc. Szóval azért ez nehéz. Tehát, hogy szerintem ezért is jó, hogy akkor erről beszélgetünk, hogy igen, tehát az embereknek, amikor rájönnek, hogy ez már lehet, hogy az. Nem is gondoltam volna, hogy ez a fajta kapcsolat, egy olyan megrontó kapcsolat, amely már igazából engem abuzál, megront, meggyötör, stb. Bebékjóz. Még egy kérdésem lenne arra, nagyon szeretném, hogyha választ adnál, hogy hol vannak a férfiak ebben az egészben? Én a Névtelen Utak Alapítványnál azt tapasztalom, hogy kevés a férfi. És én szeretném ezzel a kérdéssel is elhesegetni, bárcsak el tudnám, hogy a férfiak ezzel, ne gondoljuk azt, hogy nem foglalkoznak. De mégis több nő foglalkozik vele. Hogy lehet szerinted azt elérni, hogy több férfinek legyen aha élménye, rádöbbenése, paradigmaváltása, meglássa, hogy ez mi is. Akár
például egy otthoni pornószájtnak a nézegetésével, vagy az is egy olyan maffiának lehet közvetetten a támogatása, egy X oldalra való fölmenetel, és utána az, ami függőséget okoz, hogy ő valójában egy nagyon mocskos dologhoz adja hozzá az életét. Szóval miért nem bújnak ki szerinted a férfiak a házukból? Erre szerintem nagyon nehéz válaszolni. Nagyon keveset kutattuk a kliensi, a felhasználói oldalt. Amik készültek kutatások, azok mind hangsúlyozzák, hogy szinte csak férfiak vannak a kliensi oldalon. Tehát aki igénybe veszi ezeket a szolgáltatásokat, aki prostituálthoz jár, az csak férfi. Ugye ez a feminista megközelítés is, ez, hogy itt ez csak a férfiak üzlete, hogy úgy mondjam, tehát férfi-férfival üzlete. Amit viszont fontosnak tartok hangsúlyozni, hogy bár az elkövetői oldalon nagyon sok férfi van, de nagyon sok nő is. Sőt, a női elkövetőknek az aránya, az messze az őszbűnözésen belüli aránynak tehát sokkal több női elkövető van emberkereskedelmmel kapcsolatos ügyekben, mint általában bűncselekmények között. Tehát amíg mondjuk az őszbűnözésen belül, és muszáj statisztikát mondom, hogy érzékeltessem a különbséget, mondjuk 17% a női elkövetők aránya az összes elkövető között, az emberkereskedelmes ügyekben 45%. Tehát az ügyek majdnem felében női elkövetőkről beszélünk. Tehát már nem mondhatjuk csak azt, hogy csak nők vannak. Ugyanakkor egy nagy gondolatjár, sok esetben fordult elő, hogy az elkövetők élettársak, házastársak, rokoni kapcsolatban vannak. Tehát férj-feleség, anya-fiú követi el ezeket a bűncselekményeket. Tehát az elkövetői oldalon sem mondhatjuk, hogy csak férfiak vannak. Vagy legalábbis árnyalnám a képet, hogy csak férfiak vannak. Én azt gondolom, hogy a férfiaknak is nagyon fontos szerepük lenne abban, amit mondtál. Igen, szembe kell ezzel néznünk. De ehhez én még mindig azt mondanám, menjünk vissza a gyökerekhez. Pontosan a szexedukáció lenne az egyik fontos, hogy én férfiként milyen szerepet töltök be a szexualitás során, hogy én is azt mondjam, hogy a másikat boldogá akarom tenni, nem csak neki kell engem boldogá tenni. Én nem hiszem, hogy ilyen diskurzus folyna a férfiak között, hogy elfogadni, hogy a partneremnek én jót akarok. Tehát amelyik férfi ugye nem tárgyként kezeli esetleg a partnerét, az már eljutott erre a szintre, hogy tudjon erről beszélni, vagy tudjon ezzel foglalkozni, vagy azt mondhassa, hogy ez nem oké, hogy vannak férfiak, akik tárgyként kezelik a nőket. Megvásárolható tárgyként. Igen. A nő nem árucikk. A férfi sem. Szerintem ez egy jó végszó. Köszönöm szépen a beszélgetést. És köszönöm. Ez volt a Rabságból szabadságba 7. része. Ha kérdéseitek merültek fel ezzel a résszel kapcsolatban, akkor kérjük, írjatok az alapítványunk e-mail címére. Találkozzunk egy hónap múlva, addig is iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra.